Szeretettel köszöntünk erre az első beszélgetésre, amikor leülök édesanyámmal, hogy beszélgessünk olyan dolgokról, amik az életünkben megtörténtek, és talán visszatekintünk a múltba. Szeretném, hogyha bemutatkoznál röviden, hogy a többiek is tudják, hogy ki vagy. Lénesi Tünde vagyok, az anyukád. Igen, és nagyon örvendek, hogy az anyukám vagy, mert annak ellenére, hogy sok minden történt az életbe, és úgy gondolna az ember, hogy hát lehet, hogyha más anyukája lett volna, jobb lett volna, mert mindannyiunkban megfordul ez a gondolat, de én hálás vagyok, hogy a Jóisten egy istenfélő anyukával áldott meg. Szeretném, hogyha bemutatkoznál egy kicsit bővebben, hányan vagyunk testvérek, milyen élethelyzetből vagyunk, hogy is volt. Hát ez jó kérdés, mert amint a Jóisten megáldott két lánygyerekkel, természetes lányokkal, utána örökbe vettünk még egyet, ő is a miénk, őt 1 éves, 8 hónaposon vettük örökbe, és utána még a Jóisten rendre mind gyerekekkel áldotta meg a családunkat, úgyhogy összesen 8 gyerek volt a családunkban. Igen, szeretném, hogyha visszatekintenénk a múltba, de mielőtt megtennénk ezt, szeretném, hogyha tisztáznánk, hogy miért is fontos, vagy egyáltalán fontos-e a múltba visszatekinteni. Vagyis tehát a jelenben vagyunk, de mégis a múltba történt dolgokról esszük magunkat, és gondolkozunk, és azok mintha tönkretesznek. Szerinted akkor van értelme a múltat elemezni, vagy? Hát a múlt az, ha ott rekedünk a múltba, akkor az nagyon sok fájdalmat okoz nekünk, és ma is ugyanazt éljük meg, ami a múltba történt. De ha tanultunk belőle, és a múlt segít minket előre haladni, és egy jobb megértésünk lesz azokról a helyzetekről, amiken átmentünk, akkor szerintem ez mindig pozitív. Akkor a múltunk lehet pozitív hatással is ránk. Persze, természetesen, sőt, az kell legyen. Mert ha nem, akkor mindenkinek van a múltban olyan esemény az életébe, amire nem büszke, vagyis fájdalommal tekint vissza, de ha meggyőződött arról, hogy enélkül, az események nélkül az élete nem jutott volna ide, ahol most van, akkor talán pozitív emlékek. Látom, hogy megtelt a szemed könnyel. Ezek szerint akkor neked is van a múltadban olyan, ami talán a mostani helyzetedhez pozitívan, tehát negatív volt akkor, de talán mégis pozitív lett a vége. Szeretném, ha erről beszélnénk egy picit. Hát igen, hosszú történet vezetett el idáig, és egy érdekes élettörténet az enyém. Hát talán kezdjük onnan, hogy Amerikába éltünk, és hazaköltöztünk. Mikor mi hazajöttünk, akkor mindenki hagyta el az országot. Tehát egy olyan fordulópont volt, amikor mindenki úgy látta jónak, hogy megyünk külföldre, és jobb életünk lesz. Mi meg pont az ellenkezőjét tettük, szóval furcsa volt akkor mindenkinek. Hány évet éltetek kint Amerikában? Hát 7 évet éltünk kint Amerikában, és hát Naomi 4,5 volt, te meg csak 5 hónapos, 4 hónapos és valamennyi. Amikor hazajöttünk, úgy döntöttünk, hogy hazajövünk Amerikából. Akkor úgy gondoltam, hogy Naomit nézve, Naomi óvodás volt, és én dolgoztam, napi 8 órát volt oviba, és annyira változott, reggel elvittem egy gyereket az óvodába, és délután, mikor vettem fel, akkor egész más gyerek volt már. Más figurákkal, más beszédstílussal jött haza. És akkor úgy az bántott engem, hogy
azt vettem észre, hogy végül is nem én nevelem ezt a gyereket, hanem ezt valaki vagy valami más neveli. Akkor döbbentem először rá arra, hogy a hatások azok milyen erősek, de azt gondoltam, hogy csak a külső hatások, amik befolyásolják a gyerekeket. A külső hatásra gondolsz, óvodára, a környezetre, vagy? Igen. Igen, de viszont akkor nem értettem én azt meg még akkor, hogy a gyerekre milyen hatással van az, hogy kikkel barátkozik, mit néz, milyen az anya lelkiállapota, stb. Tehát ezeket a dolgokat nem tudtam akkor még. És hogy gondolod a külső hatásokat? A szülők nem kell valamilyen módon fékezzék? Vagy van fölött valami, ami még fontosabb a gyerek fejlődésében, ami még jobban befolyásolja? Nem igazából értettem, hogy működik ez a gyerekbe. Például, hogy engem az zavart, hogy más nyelvet beszél, akkor már, hogy igazából már magyarul nem akart otthon se beszélni. Próbált angolul mindent kifejezni, elmondani. Ami történt az óviba, azt már úgy angolul próbálta elmondani nekem. És legelőször is csak úgy ez zavart igazából, nem az, hogy ilyen-olyan viselkedési formát vett fel. Hát én akkor nagyon egyszerűnek láttam ezt a megoldást, mert azt mondtam, hazaköltözünk, és ez megoldja ezt a problémát. Nem lesz kitéve, a gyerekem egy más nemzetiségű óvodába, iskolába járni. Tehát, hogy ez megoldja ezt a problémát. Tehát ez volt az első lépés ahhoz, hogy benned feljöjjön az a vágy, hogy hazaköltözzél. Vagy hazaköltözzetek, jobban mondva apuval. Hát gondolom, hogy volt egyéb probléma is, csak az nem tudatosult bennem akkor. Tehát első perctől nem éreztem magam jól ott. Tehát mikor megérkeztünk, nem kaptam a helyem, nem éreztem jól magam. Mindent a külső körülményekre fogtam. Nem szerettem a tájat, nem szerettem, hogy néz ki Kalifornia, nincs 4 évszak, stb. Tehát akkor teljesen meg voltam győződve, hogy abszolút ez befolyásol engem. Ezért nem találom fel magam, nem tudom a nyelvet. Akkor egy hosszú út volt, amíg iskolát végeztem, beilleszkedtem, megtanultuk a nyelvet. Tehát, hogy abszolút ezek mind ilyen negatív külső körülmények voltak, amire rá lehetett fogni, hogy azért nem érzed jól magadot. Tehát akkor igazából te is azt próbáltad bemondani magadnak, hogy a körülmények miatt nem vagy boldog. Így van. Így van. Hosszú történetet egy kicsit rövidítsük le, hazaköltöztetek. Igen. Vagyis hazaköltöztünk, de 3-an jöttünk először haza. Apu még kint maradt Amerikában, hazajöttél ősszel, 92 őszén jöttünk haza? Igen. Milyen volt az élet? Hazaköltöztünk a saját falunkba, úgymond. Én pici voltam, nem emlékszem semmire, de milyen volt neked? Hogy élted meg az egészet? Hát érdekes volt, mert apu hazakísért, tehát ő is jött velünk, 4-en jöttünk haza. De neki még vissza kellett menni egy fél évre, hogy a munkahelyén azt az utolsó fél évet még ledolgozza, mielőtt elengedik a munkahelyről. És hát óriási reményeket fűztem én a hazaköltözéshez. Úgy gondoltam, hogy mindent úgy találok, ahogy azelőtt volt. De az a 7 év azért úgy rátette a pecsétét arra, hogy megváltozott az alatt a 7 év alatt minden, mondjuk mi is. Elmentünk 2-en fiatal házasként, hazajöttünk 4-en, semmi se volt olyan, mint azelőtt. Na, de nem ez volt a gond. A gond ott volt, hogy apu 1 hét vagy 2 hetet volt itthon, utána elment. És én 2 gyerekkel, ugyebár ősztől tavaszig, egy teljesen új házba,
amit még nem laktak addig évekig senki, és renoválva volt, de most a mostani megértésemmel, és ahogy most látom a dolgokat, az csak természetesen úgy kellett történjen minden, ahogy történt, akkor nem így éltem meg. Tehát minden elromlott. Vízpompa, nem volt víz a lakásba, kézzel, kicsi mosógéppel kellett mossak. Amerika után ez egy óriási visszaesés. Fűtés, központi fűtés, a kazán elromlott, padlófűtést fel kellett törni a padlót. Tehát, hogy minden nehézségen átmentem, úgymond, és csak egyedül voltam veletek. Egy kérdés. Amikor hazajöttél, és hazajöttünk, megkaptad azt, amit reméltél kint Amerikába, tehát hogyha hazajössz, akkor meg lesz? Természetesen azt az érzést, hogy otthon vagyok, azt megtaláltam. Mert azt mondtam Amerikába, hogy otthon még a kövek is ismernek, és azt megtaláltam. Viszont a nehézségekkel szembesültem. Legelső az volt, hogy apu vissza kellett menjen, mi 3-an maradtunk, és érdekes módon próbáltam azt az űrt, azt az egyedül létet, amit kezdtem aztán úgy érezni, azt pótolni barátokkal, ismerősökkel. Gondoskodtál, hogy nekünk is legyenek barátaink, ismerőseink? Nem volt hiány ebből. Csak azt akarom mondani, hogy annyira nem tudtam akkor még, annyira nem értettem azt, hogy hogyan működik végül is a gyereknevelés, meg úgy az volt az elképzelésem, hogy ha hazajövök Amerikából, akkor nem kell dolgozzak, otthon leszek veletek, 24 órát a 24-ből, milyen jó lesz az, nem kell többet rohanni sehova, addig egy zaklatott életünk volt, be a gyereket a kocsiba, vigyed óvodába, tegyed le, rohanj, menj munkába, onnan rohanj utána, ne késsél el, vedd fel a gyereket, tehát minden egy ilyen zaklatott, egy ilyen stresszes életforma volt, így van, és gondoltam, hogy hát mennyország lesz otthon, mert megszűnik mindez, ez a nyomás, tehát leszek egy otthon ülő anyuka, aki csak veletek fog foglalkozni, és hogy milyen jó lesz az. Ez volt a célod? Ez volt az elképzelésem, és ez volt a cél. Úgy képzeltem, hogy elég az, hogyha én fizikailag otthon vagyok veletek. Nem elég? Ezt most tudom biztosan, hogy nem. Akkor nem tudtam. Tehát otthon voltam, főztem, mostam, takarítottam. Ti mit csináltatok ez alatt? Hát el kell mondjam, hogy az akkori bölcsességem, úgymond, vagy információim, ami a gyereknevelésről voltak, azok nem igazából a saját magam kutatása vagy olvasása után szabtam azokat, hanem úgymond a nagyvilág szokásaihoz. Abszolút, tehát Amerikában, ahogy láttam, azt az életformát próbáltuk haza is hozni. És felpakoltunk persze egy csomó videó, kazettával, Disney minden rajzfilmével, rengeteg játékkal, úgyhogy mindenetek megvolt abszolút fizikailag. Szomszédok, gyerekek azok álmélkodtak, amikor átjöttek játszani, mert ők olyat még itthon nem láttak abba az időbe. És úgy képzeltem akkor, hogy ez az a minden, amit egy jó anya vagy egy jó szülő megad a gyerekének. Úgyhogy teljesen nyugodt voltam abba, hogy minden rendbe halad. Érdekes volt azt nézni utólag, hogy kezdődtek az ilyen-olyan viselkedési problémák, és akkor milyen az anya, az próbálja, de a kertész a gyomokat
kiszedni, kitépászni, és akkor próbálja nevelni, nem, ezt nem szabad, nem veszük, nem kapjuk ki a játékot a másik kezéből, stb. Ilyen. Már megijedtem, hogy valami más problémákról akartál mondani, de akkor civakodásról beszélsz. Civakodásról, persze, és nem tudtam akkor összekötni, hogy hát ti ezt abszolút végignéztétek a rajzfilmből. És végül is az, hogy egyfolytában borsot törni a másik orra alá, ennek van egy gyökere, van egy háttere. Valahonnan látod, vágta a gyerek. Az jött ki. Igen, tehát, hogy van egy nagyon komoly törvényszerűség, és ez a törvény az, hogy a gyerek ami bemegy, az ki is kell jöjjön. Na most ez csak mind a külső hatások, mondhatnám azt, amiről mostanig beszélgettünk, de van ennél sokkal mélyebb, sokkal komolyabb dolog, ahonnan a gyerek táplálkozik, és ez az anya lelke, ahonnan a gyerek átveszi ugyanazokat az információkat, azokat a hatásokat, amik érik az anyát. Na, ezt akkor nem tudtam egyáltalán. Ez az információ, ez mindig működik? Tehát a gyerek folytonosan csak az anyából táplálkozik, vagy fel tudja valamit cserélni a helyét? Hát az anya a fő szeretet forrása a gyereknek. Tehát belőle táplálkozik, és abszolút megéli azokat a frusztrációkat, azokat a szenvedéseket, amiket megél az anya. Úgyhogy nem tudtam ezekről, nekem semmi információm nem volt akkor, nem értettem ezeket a dolgokat. És pont emiatt azt szeretném elmesélni neked, hogy igen, otthon voltunk tele problémával, és mikor annyi gond van, és annyi megpróbáltatás az életbe, akkor az ember egy asszony, hogy nevezzük így, egy feleség, úgy képzeli, hogy a megoldás egy szerető férj, egy gondoskodó férjnek a jelenléte az életébe. Nekem akkor pont erre volt szükségem, meg a lelki téren is volt, mert ugyebár egyedül voltam. 6 hónapig egyedül, nem volt senkivel, akivel elmenjek valahova. Óvodai program volt például Naominak, és annyira nem volt segítségem, hogy téged a babakocsival, a süteményt oda kellett pakolni, a Naominak a csereruhát vinni az óvodába. Mikor ünnepély volt az óvodába, akkor a kamerát kellett vinni, hogy lefilmezzed, mert hogy az édesapa is majd meglássa. És ezt mind egyedül, hát meg a 6 hónapos gyereket filmezzél is, és fogjad is az ölödbe. Tehát ez így könnyű elmondani, de gondok voltak. Aztán szerencsére akkor még nagymamám élt, ő segített ki egyszer-kétszer az ilyen nehéz helyzetekből, de mondom, az egyedül lét, meg lelkileg is bizonyos döntések, vagy ilyesmit meg kellett hozni, egyedül voltam. Ez teher volt neked. Teher. Egyedül Igen. hozzá egy nagy Igen. döntést. Igen. És mi történt, miután hazakerült apu? Hát hazajött apu, persze, 6 hónap után, csodálatos volt persze a találkozás, és utána az elképzelt mennyország, Amivel hazajöttél, Amire- abba fogsz csöppenni. amire vártam, az úgy szépen lassan pokollá változott. És el is mondom, hogy miért. Tehát apu megérkezett, nagyon-nagyon leterhelte az otthon, hogy a családjáról gondoskodjon, eltartsa. Nekünk Amerikában mind a kettőnknek munkahelyünk volt. Fejfájás nélküli élet. Mindenről, tehát mindenünk megvolt. Semmi stressz helyzet nem volt. Az a bizonytalanság, gondolom. Így van.
visszajöttünk, az alatt a 7 év alatt minden megváltozott. Apunak nem volt kilátásba munkahely, tehát ő kellett valamit felépítsen, amiből eltartsa majd a családot. És ő ebbe bele is ölte magát maximálisan. Na most azt kell tudni, hogy reklámozott, bejárt vásárhelyre munkáért, hazahozta, ingázott, hazahozta javítnivaló készülékeket, és ezeket otthon megpróbálta megjavítani. Na, de úgy addig ő titeket aluval látott csak Amerikába. Tehát nem tudta igazából, hogy mit jelent 2 gyerek, mit jelent az, hogy otthon dolgozni. Ti jókedvel berontottatok a műhelybe, videókat szétszedtétek, segíteni próbáltatok, szerszámokat elhordoztátok a lakásba. Hát itt beszélünk egy Naomi 4,5-5 éves, és te már olyan akkor tanultál járni, úgyhogy ilyen korúak voltatok. És neki is kezdődött a frusztráció, mert menekülni próbált ettől a helyzettől, most visszatekintve. Tehát akkor nem értettem én se, örventem, hogy otthon van végre, milyen jó lesz, együtt lesz a család. Addig Amerikában ezeket a frusztrációimat, ami abból fakad, hogy sose volt ideje, sose volt otthon, nem jött velünk. Volt egy elvárásod vele szembe, amit Igen. nem töltött be, és másképp élted ki Abszolút. Amerikába, és Abszolút. itthon meg minden a nyakadban. Arra fogtam, hogy ezt meg lehet érteni, mert hát 2 órát ingázik naponta, ezért nincs otthon. Munkahely messze volt Kaliforniába. De semmi nem változott, Amikor hazakerült. mikor hazakerültünk. Tehát abszolút ugyanaz folyt tovább, és még nagyobb volt a frusztráció. Úgyhogy elvártam volna, hogy együtt legyünk, hogy törődjön velünk, hogy játsszon veletek, hogy időt töltsön a családdal, kiránduljunk együtt. Mentünk, nem mondom azt, hogy nem, mert valahogy nagy nehezen rávettük, de nem igazából azt nyújtotta, amit én elvártam. Tehát itt volt a probléma. Tehát neked megvolt az ideálod, az idilli, hogy kell kinézzen a mi családunk, és az közel se jött a standard. Tehát nem értük el azt a... Nem. És akkor... Hát bennem csak nőtt és nőtt a feszültség. Próbáltam magamba folytani az elején, nem mertem mondani. Utána, amikor próbáltam volna mondani, akkor nem volt ki meghallgasson. És akkor ez gyűlt, és egy rettenetes, azért mondom, most vissza kell tekintsünk arra, hogy igazából mire lett volna nektek szükségetek, és hogy milyen ízű, úgymond idézőjelbe anyuka voltam én nektek. Mert ha a gyerek átveszi az anyától azokat a lelki frusztrációkat és szenvedéseket, amin az anya átmegy, akkor az kell kijöjjön belőle. Tehát nincs más, tehát ez törvényszerűség. És igazából a gyereknek tehát létszükséglet az, hogy egy derűs, napfény, szeretettel teli, mindig stabil, mindig szerető, férje iránt tisztelettel rendelkező, bármilyen hibáját felülíró tisztelettel tekintsen az anya az apára. Tehát ez létszükséglet a gyereknek. Elég hát magas standardot adnak ki a gyerekek az édesanyjára. Hogy lehet ezt megvalósítani? Ez az optimális működési forma. Így tud igazából jól működni egy gyerek. Így tud fejlődni egy természetes, naturális, és Isten így tervezte, hogy így tud működni tökéletesen a gyerek fejlődés. Na hát, a mi családi helyzetünkben nem így volt. Én 3 éves koromig nem beszéltem,
Naomi meg beteges volt, ezt most annak tekinted, hogy a te lelki világodnak a tükröződései voltunk mi, hogy ilyen problémák voltak? Abszolút, abszolút. Tehát most tudom, most látom, érdekes, hogy ahogy elgondolkoztam ezen, most döbbentem rá. Tehát ennyi év után, hogy te miért nem beszéltél 3 éves korodig. Tehát érdekes. Köszi. Érdekes dolog, hogy most jussál el oda, hogy rájöjjél bizonyos dolgokra. Tehát igen, ez egy fájdalmas periódus volt. Minden reggel reménnyel keltem, és reménnyel indítottam a napot. Tehát megvolt még akkor is benned az, hogy a holnap biztos jobb lesz. Tehát azzal a Így van. reménnyel keltél fel minden reggel. Így van. Talán ez is adhatott erőt, hogy átlépd azt a nehézséget, amivel találkoztunk, amikor hazaköltöztünk. Mert nem volt könnyű új életet kezdeni, mégis a régi otthonodba, de mégis teljesen új környezetbe. 2 gyerekkel hazaállíts, már nem vagy az igazán fiatal, mint aki elmentél. És akkor jöttek ezek a problémák is, meg a 2 gyerek is még úgy viselkedett, ahogy viselkedett. Hát csak úgy viselkedtek, amilyen lelki állapotom nekem volt. Most egy az egybe minden egyes részletet megértek. Tehát akkor nem értettem, nem tudtam, ezért volt akkora frusztráció. Ez is. Tehát Naomi állandóan beteg volt, rengeteget hányt, lázasodott be, te meg úgymond nem beszéltél sokáig, 3 éves korodig, kezelhetetlen voltál, csak visongtál, sikítoztál, minden úgy kellett legyen, ahogy te akartad, és nekem ebbe a lelki állapotban, amiben voltam, aki minden reggel visszatérek oda, minden reggel reménnyel indítottam a napot, semmi nem jött össze, akkor türelmetlenné váltam a nap folyama alatt, nem tudtam türelmesen kezelni ezeket a hisztidet, a belső kiegyensúlyozatlan állapotom miatt, elvárások, amit nem tölt be senki, és estére mindig, mikor ágyba kellett menni, akkor telebögtem a párnát. És nem láttam abszolút semmilyen kiutat ebből. Nem volt, akinek elmondja. Most tökéletesen látom azt, hogy azért nem beszéltél. Mert én se beszélhettem, mert nem volt akinek. Tehát magamba volt folytva abszolút ez a frusztráció, ez a fájdalom. Teljesen mélyen oda le volt 7 lakat alá zárva, és nem csoda. Tehát abszolút nem csoda. Mert felnőtt vagy, és diplomáciád van, de én ugye nem is tudtam beszélni, de azért sikítoztam, meg visibáltam, meg valahogy próbáltam értésére juttatni mindenkinek, hogy mit akarok, csak hogy... Igen, mert azt a frusztrációt, amit én megéltem, azt te valahol ki kellett adjad. Tehát egyszerűen átvetted, és ki kellett adjad. Ami átment, ami bement, az ki kellett jöjjön. Úgyhogy ez egy törvény, tehát ez egy törvényszerűség, abszolút. Igen, itt az elbeszélgetésünkből van egy jó pár kérdés, amit most már lejárt az időnk, de a következő beszélgetésnél felteszem a kérdéseket, de gondolom, hogy maradjunk ezzel a gondolattal, amit mások is feltehetnek maguknak, és gondolkozhatnak a következő beszélgetésünkig, hogy honnan jött mindez, és miért van szükségünk az ilyen tapasztalatokra. Mert ahogy beszélgettünk, az, ami megszületett benned, az nem volt egy rossz dolog.
Tehát emberileg tökéletesen igazam volt. Igen. És minden nő, ha őszinte önmagához, ugyanezekkel küszködik. Tehát ugyanilyen elvárásai vannak, például De hát az, nem hogy is rossz. tiszteljék az idődet, Igen. tiszteljék a munkádat, ha megfőztél valami finomat, akkor jöjjenek és bár Meg jó ízű, nem? így van. Nem, hogy lerázzanak, hogy hozd, tedd ide le, aztán ott kihűlt, vagy megette, vagy nem. Tehát, hogy ezek voltak azok a dolgok, ahol azt a következtetést vontam le én magamnak, hogy nem szeretnek, nem törődnek velem, nem érdekli az én életem őt. Tehát ez volt a végkövetkeztetés. És talán ettől szenvedtem annyira. Értem, tehát neked az volt, tehát ez az üzenet, amit ő ezzel a viselkedésével mutatott ki, az neked azt az üzenetet adta, hogy nincs szükség rád. Így van. Szerintem mindannyiunkba, nőkbe megfordul ez a gondolat, mert a férfiak egy kicsit másképp működnek, mint a nők, nekik más elvárásaik, meg szükségleteik vannak, úgymond, és mi másképp dolgozzuk fel ezeket a dolgokat. De ezek a dolgok a mi részünkről irreális elvárások? Vagy miért van ott? Hogy létezik, hogy minden nőbe univerzálisan benne van? Ha meg rossz, akkor miért van bennünk? Nem irreálisak az elvárások, tehát ez egy valós helyzet, tehát nem egy elképzelés, vagy nem egy irreális dolog. Viszont ha majd ezekre a kérdésekre fogunk válaszolni a következő programban, akkor megértsük, hogy a gondolkozásunkban van valami, ami okozza a szenvedésünket. Tehát nem maga a helyzet, nem a külső körülmények, nem azoktól kell megszabaduljunk, hanem a belső egyensúlyt egy teljesen más dolog fogja nyújtani nekünk. És még nem is fontos az, hogy az a személy, akivel én együtt élek, az megváltozzon. Jó, akkor maradjunk, úgyhogy a következő beszélgetésen ezzel fogjuk folytatni. Addig is, hogyha szeretnétek többet hallani erről, csatlakozzatok az új csatornánkhoz, amelyet létesítettünk, és kapcsoljátok be a csengőt is, hogy minden értesítést megkapjatok. Következő alkalomig is szeretettel maradunk veletek. Viszlát!